Szervusz! Ebben a videóban WordPress telepítünk a szép új webszerverünkre. Azzal kezdjük, hogy letöltjük a számítógépünkre, pontosabban a szerverünkre, és ennek kapcsán láthatod a Véget nevű igen hasznos parancsoli eszköznek a használatát. Hát ennyire bonyolult, kiadjuk, hogy mit szeretnénk letölteni, ami lehet egy URL vagy egy egész weboldal, és akkor ő szépen letölti. Használható úgy, hogy parancsfájban, ha úgy tetszik, scriptben, bármiféle ilyen bonyolult kimenet nélkül, és akkor nem szemeteli össze a képernyőt. Majd megnézed, hogy olyan kedved lesz. A WordPressünk meg is érkezett, és közben erősen koncentrálok arra, hogy a Midnight Commanderben, amivel kicsomagolom, ne nyomjak se F8-at, se F10-et, ez két igen gyakran használt gomb benne, csak ez a kettő most a felvételt készítő alkalmazásomra van kikötve, úgyhogy majd kattingatok, tehát így töröm le a jelenlegi szíját, és itt megkeressük gyorsan az insertet, ezt hova rejtették, ezt ugye manapság már nem olyan gyakran használjuk, és akkor F5-öt azt hiszem nyomhatok, de inkább nem nyomkodok semmit se, hanem majd így. És akkor a WordPress bekerült a var www.html mappába, és akkor ki is lépünk belőle. Jó, a WordPress tulajdonképpen a helyén van, ha akarjuk, akkor ezt meg is tudjuk nézni. Így, frissítünk egyet, és akkor nem látszódik semmi, de ha ide beírjuk azt, hogy readme, mondjuk egy ponttal, akkor megérkezik. Azt mondja, hogy itt jön a híres 5 perces telepítés. Kezdjük azzal, hogy telepítjük, mondja, vagyis hogy létrehozzuk a megfelelő cuccokat, de hogyha elindítjuk, akkor azt mondja, hogy a PHP nem fut. Hát valóban nem fut, mert nem telepítettük, úgyhogy akkor tegyük meg, hogy telepítjük. A PHP az a része a szerverünknek, amelyik majd képes lesz ugye szerver oldalon programokat futtatni, vagy programot futtatni. Egy önálló programozási nyelv, és most telepítjük be az apacsunk alá. Pillanatokon belül kész lesz. Azt mondja, hogy ő neki volt annyi ez, hogy újraindította a webszerverünket, és na hát akkor nézzük tovább, mi minden teendőnk van még. Azt mondja, a PHP installation úgy látszik, hogy megy, de nincs MySQL extensionünk. Ja, hát, hogy MySQL is kell hozzá, hát hogy ne kéne. Ugye az még nincs a gépünkön. Mindjárt megnézzük. Se MySQL, se a MariaDB, ugye a MySQL fejlesztése ismét elágazott, a történetet most nem meséljük el, akinek van kedve utána ez az interneten, és újabban a eredeti fejlesztő a MariaDB nevű alkalmazást viszi tovább. A éppen aktuális Ubuntuban mind a kettő benne van, ugye ez egy hosszú távú kiadás, egy long term support kiadás, amiben nem illik olyan gyorsan váltani. A MariaDB meg még viszonylag új, tehát benne hagyták a MySQL-t is. Több disztribúció már várhatott, és az alapértelmezett a MariaDB, és hát ez várható itt is. Mi most ezt telepítjük. A kompatibilitás a kettő között egyelőre olyan fokú, hogy nem szokták készrevenni a kliens programok. Bízunk abba, hogy ez most se lesz másképp. Csúszik is le. Hogyha megnézzük, azt mondta, hogy mindegy, nem nézzük meg, már nem látjuk, de ugye sokszor MySQL csomagokat láttunk a telepítés közben. A adatbázis root felhasználója a jelszava az 1 lesz, és akkor ezzel kész is vagyunk. Látjuk, hogy egy kicsit tudathasadásosan még a
saját nevét sem tudja egyelőre a szerverünk, na akkor eddig meg vagyunk, és akkor most jön az, hogy kell még nekünk a PHP-nak a MySQL-es része, ami külön csomagban van. Ha még emlékszel, annak idején az elején beszéltünk róla, hogy egy-egy program simán elképzelhető, hogy sok különböző csomagban van. Hát például okáért ez is. Így rendben vagyunk lassan. Már csak annyi van hátra, hogy az Apache-ot újraindítjuk, mert a kiterjesztés, a MySQL kiterjesztés már nem indítja újra, ellentétben a PHP 5 telepítésekor. Így. Na akkor, ha most minden jól megy, akkor már ezen a problémán is túljutunk. Hát peregnek a dobok. Kicsit nyugtalankodok. Mi történik? De úgy néz ki, hogy kezdünk rendben lenni. No, azt mondja, hogy ha további helperre van szükségünk, akkor ilyenjük van. De ha látjuk, akkor megnézhetjük, hogy szükségünk van egy adatbázis névre, egy user névre, egy passwordre és egy hostra. Hát ezeket meg kell csinálnunk. Na, akkor hát ezt én például nem tudom felbe, hogy kell ilyet csinálni, de semmi gond, mert majd mindjárt rájövünk. Nézzük csak. Biztos fogunk itt találni egy olyat, hogy hogyan lépünk tovább. Ez érdekel bennünket, és az adatbázis létrehozása jön. Hát nem cpanellel szeretnénk, nem kontrollpanellel, nem myadminnel, hanem a MySQL kliensből. Nagyon jó. Na akkor ez a rész következik. Nézzük, mi mindent kell tennünk. Először is azt mondja, hogy így, és -P1 elindítjuk a MySQL konzolt, vagy hát most már MariaDB konzolt, és akkor nézzük csak meg, itt jön azt mondja create database name, ennek majd adunk egy nevet. Szándékosan nem másolom be a pontos veszőt, hát ha véletlenül elindult volna, és akkor mondjuk legyen neki az a neve, hogy Suli, ilyen egyszerűen, pontos vesző. Eddig meg vagyunk, létrejött az adatbázisunk, akkor azt mondja, hogy hozzuk létre a... Jaj, valaki elfelejtette a Ctrl-C-t megnyomni. Hozzuk létre a megfelelő felhasználót, és adjunk neki jogokat. Ezt most így elnyomunk egy Entert, vagy pontosabban egy Ctrl-C-t, és újra kezdenénk, mert el akart indulni már nekünk, így ezt meg mi még nem akarjuk. Na nézzük csak, azt mondjuk, hogy Suli volt az adatbázisnak a neve, és akkor a WordPress username az mi legyen, mondjuk, tudom is én, Suli user, így. A hostname az localhost lesz, ugye a helyi hostról jelentkezhet be, és nem felejtjük el, itt jön a lényeg, hogy identified by, ezt még így hozzáfűzzük. Kicsit hadd szerencsétlenkedjek. Jó, most végül is mindegy. Megint valaki elfelejtette a Ctrl-C-t, bocsánat. Csak említettem még valamelyik videóban, hogy Linuxon nem kell a Ctrl-C ilyen esetekben. Nagyon jó, és akkor a jelszót átírjuk mondjuk jelszóra. Na, hát akkor elvileg jól vagyunk, tehát azt mondjuk, hogy a Suli nevű adatbázis minden táblájára minden jogot megkap az a Suli user, aki a jelszóval azonosítja magát. Akkor elvileg készen vagyunk. Na nézzük akkor a WordPress telepítésünket tovább. Azt mondja, let's go. Hát let's go. Hogy miért ilyen lassú? Hát azért ilyen lassú, különben feltételezem én, de mindjárt megnézzük. Mert hogy nem nagyon van szabad memóriánk, ha emlékszünk, még egy 512 megabájtos szerver volt. Hát mostanra ezt kinőttük azért. Az, hogy az adatbázisnak a neve Suli, a user név az Suli user, a jelszó az jelszó, a localhoston van, és akármi is lehet a táblának a
prefixuma különösebben nem érdekel bennünket. Tovább tekeredünk, és akkor kicsit megint sajnálni kezdem, hogy miért nem adtam hozzá több memóriát. De csak egy picikét. Azt mondja, nem tudja leírni a wp-config php fájlt, se baj, majd megoldjuk. Figyelünk arra, hogy a vágólap az legyen két irányú legalább, vagy mindegy, végül is mi innen szeretnénk odaírni, és ezt a wp-config php-t kell megírnunk helyette. Úgyhogy sudo nano var www html wp-config .php. Így, és akkor azt kérte, hogy ezt itt másoljuk bele. Hát másoljuk. Itt másolunk, itt beillesztünk, Ctrl-O kilépés, kiírtuk, mehetünk tovább, azt mondja, futtassuk a telepítést. Szívünk a dobogban, pereg, pörög, dobog, valami ilyesmit csinál. És újfent szomorkodunk, hogy miért olyan kevés a memória, de azt mondja, hogy kell a site neve. A felhasználó név az legyen mondjuk user. Így, jelszó kétszer is. Hát egy a jelszó nagyon gyenge ugyan, de nem érdekes, és akkor azt mondjuk, hogy ez az egy, vagy legyen user kukac példasuli.hu. És akkor most következik a bit, ha minden jól ment. Azt mondja, a WordPress telepítettünk, további lépéseket vártál. Bocs, hogy kiábrándítunk. Na, hát akkor be is jelentkezhetünk. A példasuli honlapjában látjuk, hogy ez már működik. Mondom, működik. Ismételten sajnálom, de itt vagyunk, user, és egy a jelszó. Bejelentkezünk. Itt már váltott egy kicsit a URL, úgyhogy feltetőleg fog működni, meg már a cím is más. És kész vagyunk. Hát innentől kezdve már nem a rendszergazdának a dolga a honlap karbantartása, hanem az iskola webmesteré. Na hát köszönöm szépen, hogy végignézted a videót.